Az őszi szezon első fele nem túl jól sikerült a nyírbátori csapat számára, az idény hajrájában azonban 4 játékossal megerősödve 4 győzelme szerzett Csapos János együttese. A téli szünetben egy kézilabdázóval bővült a keret, Szűcs Balázs Nyíregyházáról érkezett az NB2 északkeleti csoportjában 7. helyen álló gárdához, amely bizakodva várja a tavaszi rajtot. Január 7-én kezdtük el a felkészülést, heti 4 alkalommal 4 edzés. Hát ez tulajdonképpen a hétköznapi menetrendünk, mert felkészülési időszakon kívül is, tehát úgymond alapozáson kívül is 4 edzéssel készül a csapat. Jól sikerült, úgy érzem, elkerültek bennünket a sérülések, illetve különösebben a járványok sem sújtották a csapatot. Tehát elvégeztük a munkát. A felkészülés során 3 edzőmérkőzést játszottunk, amelyet ilyen erős sorrendben állítottunk föl Nyíregyháza ifjúsági csapata ellen, aztán utána játszottunk a Fehérgyarmat, jelenleg megyei bajnokságot vezető csapata ellen, illetve az elmúlt pénteken az osztálytárs Nádudvar vendégei voltunk. Mind a 3 mérkőzést sikeresen vívtuk meg, ami az eredményt illeti. Egyébként rámutattak azokra a hiányosságokra, még amin csiszolni kell. Az elmúlt 2 évben az őszinél tavasszal jobb teljesítményt nyújtott a nyírbátor. A szakágvezető reményei szerint ebben a szezonban is így lesz majd. A tavaszunk az elég erős szokott lenni, ebben bízom az idén is. A sorsolás szeszélye folytán úgy alakul a menetrend, hogy ugye kezdünk Hajdúböszörménybe, majd utána jön a Füzesabony, aztán megyünk Hajdunánásra, jön a Deac. Az első 4-5 mérkőzésen tulajdonképpen el is fog dőlni a tavaszi sikeres, vagy arra nem is gondolok, hogy sikertelen szereplésünk. Tehát bízom benne, hogy egy huszáros tavasszal ismét dobogó közelbe fogunk tudni kerülni. Ez a célunk. A Nyírbátor hajdúböszörményi vendégjátéka mellett a megyebeli csapatok közül a Kisvárda Füzesabonyba, a Tiszavasvári pedig Gyöngyöse látogat a tavaszi nyitófordulóban.